About a bird. Egy halászó madár a vízben. Közömbös szemlélőnek, ha észleli egyáltalán, csak ennyi volna. Pedig nem csak észlelnie. Az első odapillantás megnyíló értelmében már azt is tudnia kéne, legalább tudnia és látnia, hogy ez a mozdulatlanul halászó madár ott bent a sekély víz füves szigetei között mennyire, milyen átkozott módon fölösleges. Sőt, megéreznie, és rögtön megéreznie, hogy ez a hatalmas, hófehér, méltóság teljes állat milyen védtelen. Mert fölösleges volt. És védtelen. Igen. És mint oly gyakran, az egyik épp elégséges módon magyarázta a másikát. Azaz, fölöslegessége miatt volt védtelen, és védtelensége tette fölöslegessé. Egy védtelen és fölösleges fenség. Ez hát az ósirországi, bent a Kamogawa sekély vizében. De persze semmiféle közömbös szemlélőről szó nincsen, odakint a parton gyalogolnak, gurul a bicikli, futnak a buszok, az ósirországi meg csak áll rendületlenül az elhabzó víz felszíne alá vetett tekintetével. És a maga szakadatlan figyelmének állandó értéke sohasem változik. Mivel a figyelemnek ez a védtelen és fölösleges művészete, nem hagy kétséget afelől, hogy ez a figyelem benne valóban szakadatlan, teljesen mindegy, hogy jön majd hal, vagy apró hüllő, rovar vagy rák, melyre hibátlan, kíméletlen pontos ütéssel le fog csapni az egyedül lehetséges pillanatban. Mint ahogy bizonyos az is, hogy jött valahonnan, a hajnali égen, a maga súlyos, lassú, nemes száncsapásaival. És hogy ugyanezekkel a száncsapásokkal vissza is fog térni oda, ha alkonyodni kezd. Biztos, hogy van már mögötte fészek is. Azaz, hogy tehát van mögötte, mint ahogy feltehetően adódik is még előtte, történet, esemény. Hogy életének tehát cselekményrendje van, csak hát figyelmének, nézésének, mozdulatlan tartásának ez a szakadatlansága elárulja, hogy mindez említésre sem méltó. Mindezeknek bármiféle súlya ugyanis az ósirországi esetében teljességgel hiányzik, mert semmi az, pihe, ha, pehely és lilla. Mert az ő esetében csak a maga szakadatlan figyelme van meg. Csak ennek van súlya. Ez a története, mása nincsen. Egyes egyedül ez, ami azt is jelenti, hogy a mozdulatlan nézés művészete az egyetlen, ami ósirországivá tette és teszi. Enélkül részt sem vehetne a létezésben, melynek valóság nélküli magaslata ő, ezért küldték ide, és egyszer majd ezért is fogják visszahívni.